Hello, sziasztok srácok! Mi lennék itt a gizdák? Csapomester. Hello. Lol, belebújik a mikrofonba. Kis nubja. Akkor menjünk. Először nézzük is meg, hogy Csapómester hol áll a top listán. Nézzük is meg. Menjünk akkor, nézzük meg. Nézzük meg, hogy állok. Szerintem nagyon-nagyon top gyanús vagyok. Top gyanús vagyok, hát az biztos, mert már 5 órán én nagyon úgy látom, hogy én már nagyon közel vagyok a top 1-hez, igen. Mindenki látja. És a videó végére meg is lesz. 127 kilje van Csapomesternek, és Lord King 332-nek van 132. Nem tudom, valamelyik videó alatt volt az a kérdés. Nem tudom, hogy ezt megengeded-e, hogy bemondjuk. Hát életkor. Életkor. Hát a macsó cic az 9 éves, én meg 15. Kussos 9, az apát. 14-et tolom én is. 8 éves vagy, nem? 14. 14. Öcsém. Ezt tudtam. Azt hittem 8. Max 9. 14-et tolom, hagyjam. Ja, 14. Jó, én nem tudtam ezt, tehát elnézést. Jó van ám. Na jó van. Igen, ez így van. Na akkor igen. Te mennyi? Te is 14, nem? Te 15? 15. 15, én le vagyok maradva az időbe. Szerintem te is. Úgyhogy... Senki sincs lemaradva, csak te vagy hülye. Az egeret nagyon lehet hallani, bocs. Hát de miért nem csinálsz olyan jó izét, amikor nem halljuk az egeret? De nem tudom úgy rakni a mikrofont, hogy ne lehessen hallani. Jaj, én... Várj, akkor odébb rakom egy kicsit, és akkor ide. Gyere már. Gyere Kobra, vagyis itt egy... Itt van az oldalamon, itt az acskó, az nem kell nekem. Nem félreérteni. Hát ezt senki is érti vele. Van sok-sok idióta, aki félreérti, például a... Csapomester. Na, akkor hol menjünk? Maradra. Smaragra. Le ne lőj! Nem lelőnek. Ott egy köcsög defele esett. De nem már, ne! Baszki! És kilők, hát ezt nem hiszem el. Baszki! Most mi van veled, Ibolya? Nem, az osztálytársú. Patrik, vagy a másik mit talált ki? Ibolya kék, zöld szára. Rolls belém, XD. Mi? Följött Giuseppe. Tényleg, Skype-on is följött egy kis tatvese. Nem tudom, miért nem tölti be a mapot? Kurva anyádat lődnek. Ez egyszerű a válasz. Ha azt mondod, a szaragében megjobbasztulsz. Lenyomom videót. Jó. Csinálj te egyet, buzi, én is majd csinálok. Miért én csináljak? Hát mert ő lustó, csinálj azért egy kis buzi. Bendiken metolod neki, és miért nem tölti be azt a buzi mapot? Buzi szerverlagos kurva anyád. Mi? I compose Zionko. Lesz máshol is, vagy csak itt? Amúgy nekem Skype-on írták, most név szerint nem fogom megmondani ki, hogy bele csatlakozni az rámba, lehet-e csatlakozni? Lehet. Szóval... ha van bányászérméd, vagy forintot persze, mert hát az kell hozzá, hogy... Hát a névelőtag hiány kell. Hát azt mondom, hogy ha valaki szeretne csatlakozni, annak muszáj lesz. De miért ölsz engem, te buzi? Hát most miért nevelnélek meg? Azért, mert hagyjál meg. Miért nevelnélek meg? Tök mindegy. Több ja, ez a buzi Csapómester meg kihívott egy klicktesztes ganéra, úgyhogy... Így van, szóval game-en nem várható egy klickteszt. Macsócic. Mostantól. Erre a névváltoztatás az megy. Így van, szóval várható klicktesztes videó. Muszáj. Be fogom vágni Csapómester képét ide, vagy videó végére, hogy mennyit klikkelt ő, és mennyit fogok én klikkelni. És ő is ki fog hívni majd valakit. Igen, de én azt titok, hogy én ki fogok hívni. Egy ismerős, az biztos. Itt a Kovács, de mondd már Kovács kutyának, hogy ne öljön, mert szájba rúgdosom.
írtam neki, bazd. A faszt a szájába azt. Kurva anyádat, kékres méteres. Rohadjál meg, te is lelöksz, faszapó. Mindegyik lök. Pillanatra el kell mennem, XD. Nem jó van, addig el leszek. Na látjátok, elcsapom a sterélet, ezt a rohadt. Húzza itt a lóbőrt mindig hova. Úgyhogy... Nya. Pofázik, megint zabál a gyerek. Tuti, kerály. Megint zabálsz? XD vagyok is, na mindegy. Akarsz PvP-zni valakivel? Felőlem. Bárkit kicsapok. Komoly. Mögötted van a... Ez nem hiszem el, az meg ugrok és telibe fejen kurát, én beúgyozok. Na, a skinem az ilyen. Skin változtatás lett, nem mondjátok meg nagyon gagyi. Azt tudom. Hoppá! Mindjárt top 1 leszek, csak a számlálom beakadt. Szóval... Ha eléred top 1-et, kapsz 10 OP-t, mit szólsz hozzá? Jó, gyere el mellett, kapsz 10 OP-t. Jó. 5. Mi van top 1? Gyere, itt vagyok, adok Mi van? Ember, miről beszélünk? Múltkor az Ini gyerek is nekem beszólt, hogy itt hogy kiírtam, hogy na, ki mer egyezni, én vagyok a top 1 a szerverem, meg az egész mesterem. Hallod? Mi van top 1? Béreltre, azt kicsaptam a gecibe. Mi van top 1? Na, tessék, 10 OP-t a jutalmad. Vagy az összes 2-6-os egy noob csíra. Én vagyok a király, csassza. Te meg a király, ott kurva messze vagy, bazd meg. Hogy te meg itt a király. A kurva nagy anyád. végére tribán leszek a top 10-be, és kíváncsiak mennyi B-t fogok kapni. Jaj, de fajó. Top 1, ki is írtam, top 1 csíra. Jaj, de fajó. Keci. Ki vagy te, mi? Mi van, defa? Mi van? Big Zoli. Big Zoli? Nagy hacker, de van neki vagy 30 ölése. Ott a Giuseppe, ott a Giuseppe. Ott a Giuseppe, de ne öljél, Giuseppe! Giuseppe! Anyádat, jó. Tudod, Giuseppe, tudod? Ura anyádat. Anyád, mennyien vannak kint. Ezeket mind megölöm, bazd meg. Szerinted milyen öröm? Teli hangulatba leszek. Ferer! Menj már! De nem akarok veled harcolni, értsed már meg? Várj, most azért is kibaszom meg. megölni. Nem akarok elfutni veled. La. Jó van, elegem van belőle. Nagy osztál. És bazd meg, jó. Hát szerintem lassan vége is a videónak. Szóval gyerekek, ez a videó ennyi is lett volna. Maradjál már, kussoljál, még nem. De legyen már vége, ember, elfogyott az OP-m. Adjak. Nem kell. Tehát tényleg legyen vége, mert ez legyen inkább rövid. Következő, elérjük de a hogy 10 fölpörgetek feliratkozót. belőle részeket, akkor... Nem baj, elérjük gyerekek a 10 feliratkozót, akkor... Akkor B-sorsolás, vagy forint. Ne, 1 órás videó várható. 1 órás. Adjál már egy derrát, bazd meg, és akkor lesz, jó? Mert a Fraps nem volt képe. Ezt én fogom csinálni. Ja, jó, akár szóltam, kussol. Én fogom csinálni. 1 órás videó, ha elérjük a 10 feliratkozót. És meg lesz hirdetve mind a 2 csatornán, szóval a Gamer is, meg a Kizdöket is mondni én is. Na aha. akkor köszönjünk el. De majd megpróbáljuk oldani, hogy ketten vagyan, hogy én lesz nekem itt a háttérben lesz a képernyőm, itt lesz játék, és bal vagy jobb felső sorokban, vagy jobb bal alsóban, ott lesz Csapamesternek is a képernyője, és akkor őt is láthatjátok, hogy játszik. Gyere fel emelet, és akkor Mi van? Top 1? Mi van? Na, szerintünk ez a videó ennyi is lett volna, tetszett, lájkoljátok, iratkozzatok föl, 10 feliratkozónál nálam legalábbis lesz sorsolás, magyarán egy kis forint, egy kis bányászérme, egy ilyen 500 forint sorsolás, bányászérme 500 forint, úgy 500 bányászérme és 500 forint sorsolás, az megéri, mert abban már tudtok venni egy VIP rangot, vagy hát én nem tudom milyen rangot tudtok venni belőle, de amit akartok. Na! Szerintünk ez a videó is lett volna, ha tetszett, lájkold és iratkozz fel! Sziasztok!
Sziasztok! Azt